Üdvözlök mindenkit, sziasztok, én Hexarius vagyok. És ez itt az általam várva várt, bár ugye én még régebben végigvittem, Death Stranding, ami lényegében a donate célból jött össze, ugye ezután is köszönöm a támogatóknak. És ez ugye a Director''s Cut, alias a rendezői változata. És hát ugye PC-n fogom tolni, ugye alapból van magyar felirat hozzá. Ugye ez egy Hideo Kojima játék, ennek megfelelően ugye nem egy fajék egyszerű gameről van szó. Mind játékmenetében nagyon el fog ütni ugye minden más game-től, és hát a történet az meg pláne. Úgyhogy most így a kezdeti cuccokat meg fogjuk látni. Ugye van hozzá magyar felirat, úgyhogy azokat nem fogom felolvasni, amiket ugye beszélnek az emberek így átvezető közben. Úgyhogy ez egy tényleg jó kis game, mindenkinek ajánlom egyébként, azokra nem is nagyon kell hallgatni, akik még annó azt írták, hogy ez egy ilyen walking szimulátor meg minden, mert aki mondjuk játszik egy, nem is kell de sokat, mondjuk egy 2 órát, akkor az meg fogja látni, hogy azért ebben jóval több minden van, mint egy walking szimulátorban. Úgyhogy nézzük is, új játékot indítunk, hát aztán közben megnézzük, hogy mi a szitu. Normál nehézség. És nagy betűvel lesz a felirat. Ja, és most visszatettem HDD-re, szóval nem SSD-n fut, mert nagyon kevés volt a hely. SSD-n is nem volt elég lapozó fájl, úgyhogy egy kicsit lassabban ne tölt be. Oké, fényerőt teljesen jó. Beállítjuk a megfigyelések szerint a vízjegyek, mint rák, halak, cet, delfin és gigász alatt születtek magasabb szintű DOMS képességekkel rendelkeznek. Ezt felolvastam, mert ez nem átvezető volt. Ez a Kojima Productions-nek az intrója. A kötél és a bot az emberiség 2 legrégebbi eszköze. A kötéllel vonjuk magunkhoz a jót, a bottal tartjuk távol a rosszat. Ők voltak az első általunk feltalált barátaink. Ha ott volt az ember, ott volt a kötél és a bot is. Abe Kobo Nava című művéből volt az idézet. Once there was an explosion. A bang which gave birth to time and space. Once there was an explosion. A bang which set a planet spinning in that space. Once there was an explosion. A bang which gave rise to life as we know it. And then came the next explosion. A zenék azok copyrightosak lesznek, hogy biztos kapom a claimeket, de hát nem tiltom le zenéket. Ez csak úgy jó. Play my tricks
fragile mind, rest your head on me. Nem tudom, Levi, hogy lesz-e. Valamikor biztos. I'm not here. There must be some mistake. Don't be so serious. Don't be so serious. Don't be so serious. Don't be so serious. No. Great. Fuck. Meg is érkeztünk. Itt ugye, hát ebbe a világban, ugye hát itt már lényegében az emberiségnek az ilyen részben kipusztulása ugye megtörtént, szóval posztapokaliptikus környezetben járunk, aki ugye nem ismerni a gémet. És itt ugye történtek dolgok, amitől például furcsán működik úgymond a Földnek az alap szerkezetei, például ugye az eső, az lényegében felgyorsítja az időt, bármilyen élő szövetre ráesik. Bár nem feltétlenül csak élő szövetre, mert ugye a rakományunkra is hatással van, ugye romlik a rakományunk. De viszont ugye van olyan ruhánk, amitől ugye minket megóv ez a cucc. Hát a többi az meg majd később, ugye úgy is kiderül. Enough already.
felmegyünk a menedékbe, az eső elől. Wait out the rain over there. A játékban ugye elég sok átvezető lesz, ugye arra majd készülni kell. Normandidos. Adta a hangját és az arcát a játékhoz. Szia István, ciao ciao. Látszik is, ahol így oda csöppen az eső, így meg, olyan mintha megmarná, így megöregíti a bőrt. Föláll a szőr a kezén. Már jó vagyok, köszi. Prológus Porter.
I think they're gone. What the hell? Didn't mean to grab you so hard. Tears. The chiral allergy. So, you have dooms, like me. I've got the extinction factor, but I think you got me beat. What's your level? You can see them, right? No, but I can sense them. Level 2, then. What are you doing here? Trying to stay dry. Same as you. Time falls let up. My name is Fragile. Yeah, I've heard of you. That right? Sam Porter Bridges. The man who delivers. Mindig ezeket a gusztustalanságokat teszi ez a nő. De hát ez a friss erőt adó cucc. A crypto bite a day keeps the time fall away. Kriptobióta. Wanna come work for me? Must be tough out here on your own. Yeah, I thought Fragile Express had plenty of people. Plenty of traders. Not much left of us now, save for a few honest folks. And on top of that, not much left of me either. Got soaked from neck to toe. I can't help you with that. I make deliveries, that's all. This is Bridges Central Dispatch. Freelance contractor Sam Porter Bridges. Receiver is standing by for drop. Headed into town. Watch yourself. Those things never stay gone for long. The time fall fast forwards whatever it touches. But it can't wash everything away. The past just won't let go. I'll see you around. Sam Porter Bridges. Kívántad a chipszem. A lényegében ugye eddig amit tudunk, az annyi ugye, hogy egy posztapokaliptikus világban vagyunk, ugye ez Amerikának a megmaradt része. És hát ugye történt egy esemény, amitől igazából majdnem minden elpusztult. Plusz, ugye vannak ezek a lények, amik lényegében elég gyorsan kiderülnek, hogy olyasmik igazából ilyen szellemek lennének, amiket nem mindig látunk alapból, viszont hoppá, ott van valami. Viszont ugye Sam, ugye a főszereplőnk, az érzi őket, viszont így alapból nem látja. Aki ugye ott lépdelt ilyen fekete lábnyomokat hagyva. Plusz ugye van az eső, ami itt időzápornak van hívva, hogyha az bármihez így hozzáér, az így olyan, mint hogy felgyorsítaná az időt, szóval hogyha kint marad ugye, de ahogy a nő mutatta a kezét, ha elázik mondjuk a keze valakinek, akkor olyan, mintha az így gyorsan öregedne, és ilyesmi, úgyhogy ebben a világban kell szállítmányozni. És hát zene következik.
Dirty eyes, sweaty clothes, good routine, better plan. Do I understand and know? Play my tricks, fragile mind. Used to live on me. Should my head, I'm not here. There must be some mistake. Don't be so serious. Don't be so serious. Don't be so serious. Don't be so serious. Watch your words turn to dust as we forget, as we move on. Still, I refuse to let you slip away. Don't be so serious. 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 Elég kezdtünk ugye Beginning scan. Cargo verified. első szállítmányunkkal ugye a központi gócvárosnak nevezett helyre. Szép lassan ugye, vagy nyílnak meg a játékba, mint ahogy más játékokban is ugye az eszközök, ugye hogy eljuttassuk egyik pontról a másikra az utazainkat. Kézbesítjük a rakományt. Ja, oké, azok benn vannak. Leadjuk a cuccokat. Okos gyógyszert hoztunk például most. What took you so long? It's not like the legend to come in late. Had to wait out the storm. Lost my bike. Sounds like you've been through the ringer. Luckily, our goods are in perfect condition. Well, you did keep us waiting, but everything else seems to be in perfect order, so great work. We'll be awaiting the next delivery. Oké, itt kapunk ugye egy összegzést mindig, hogy
milyen minőségben szállítottuk le az adott rakományt, mert ugye a rakomány azt tud sérülni, ugye hogyha sokáig kint vagyunk az időzáporban, ha elesünk, leesik a hátunkról, jönnek azok a fosztogatók, ugye itt összvéreknek hívják őket, és leütik rólunk, stb. Itt kapunk egy cuccot, és látszik, hogy 1017 métert mentünk, és hogy 22,5 kg-ot szállítottunk le. Itt ugye a plusz itt a szerszámokat mutatja, amiket másikat leszállítottunk. És mindig kapni fogunk ugye egy értékelést. És itt van a hordár fokozat. Kézbesítés mennyisége. És ezekbe szépen így fejlődik a karakterünk, úgymond, és ugye lépjük a szinteket, nem is tudom, hogy hány szint van. És akkor mindig kapunk ilyen rangokat lényegében. Most mi 5-ös hordár rangúak vagyunk, ezzel az alap cuccal, amit így az első küldibe megcsináltam. Különleges megbízatás. Néha közben inni fogok, mert meg rápöppentek, mert itt egy elég hosszú átvezető lesz, de jó. Elég fasz a cucc lesz majd. Igor, Bridges corpse disposal. Sam Porter, I presume? Right. Ugye még amit tudni kell, ugye Sam, fő karakter, az még ilyen érintésfóbiától szenved. Így nem szeretik, ha hozzáérnek, tudjátok. Valóságban is van ilyen. Come and take a look. A csávó ugye hullamentesítőknél dolgozik. How long since he flatlined? We don't know the exact TOD, but I'd say it's been upwards of 40 hours. He wasn't quarantined. Not sick. This is a suicide. Oh, Jesus. We're just lucky we found him at all. Got him on ice ASAP, but who knows when he'll go necro. Where are you taking him? Closest incinerators to the north. This route's crawling with BTs. Sure you can't use another? I wish I could, but there's no time. Then just burn the poor bastard right here. And put all that chiralium in the air so close to town? Can't do it. Better that than trying for the incinerator. Hey, we can do this. We just need someone like you with dooms. Well, he's already in the first stages of necrosis. If we don't hurry, this place is a crater. So how about it? Can we count on you? Then Bridges hereby enters into a contract with Sam Porter. Sam. Just Sam. And I can't spot BTs. Just sense them. That's why we came prepared. A bridge baby, huh? With its help and you, we'll be able to stay one step ahead of them. Makes me feel like shit every time. Well, you are plugging into the other side. Freaks me out too. Roll out! Lényegében ugye elviszik ezt a halottat, aki öngyilkos lett, elégetni egy helyre, mert hogyha ugye egy halottat így elégetnek, abból ugye felszabadul valami, nem tudom mi ott az előbb mondták, mert nem emlékszem,
Hát amúgy ugye nincs jó hatással így a környezetre, mert az így vonzza ezeket a úgymond szellemeket, ezeket a PV-ket. És hogyha meg nem égetik el, akkor egy idő után nekrózis fázisok a végén egy iszonyatos nagy robbanás keletkezik ebben a világban, és ezért kell elégetni ugye a holtest. Well, the world was different when I was a kid. America was a country. Anybody could go anywhere they damn well pleased. No need for couriers like yourself. We had highways, airplanes. Hell, you could even visit other countries. Hard to imagine it now. As you can see, the Death Stranding poked us full of holes. Fucked us beyond all recognition. And if you were lucky enough to survive, the timefall came and washed you away. Then those freaks from the beach showed up. Worlds of the living and the dead all mixed together. And that's when folks started holing up in the cities. Couriers like yourself got put up on a pedestal. Son of a bitch. Rainbow! És itt ugye fordítva van a szivárvány, ami ugye nem jót jelent, hogyha esik az eső. Shit. We're up to cut to the BTs. És közben ugye teljesen elkezd így nekrózis fázisán átesni a hulla, ami ugye nem jó, hogyha végbe megy. Stalled. Those assholes got us right where they want us. Get us out of here. Azokkal érzékelik a PV-ket, alias a szellemeket. Azokkal az eszközökkel, ami ott pörög neki a csávónak. No, nothing. BB must be busted or something. Gondolom most tölti a cuccot. Legalábbis hát remélem, hogy nem. Remélem, hogy nem kifagyott. Mr. Játék. Nyomok egy... Még valószínűleg tölt.
Tölt valamit, tölt. De reméljük, hogy be is fog tölteni. Már nem tudom, hogy biztos, hogy van Szeretnéd, ciao ciao. Igen, nekem is gyanús. Azt nem tudom, hogy elmentette-e vajon a cuccot. A gép az itt dolgozik, bár a HDD az nem tölt. Elvileg. Vajon hol menthette el, hogyha így azt csinálom, hogy mondjuk kilépek? Mert nem reagál se az escape-re semmire. Csináljuk azt, hogy és akkor ide el tudom ugye tekerni elvileg az átvezetőt. Ha elmentette, hogyha nem mentette el, akkor meg extra ripperolni. De nem is fagyott le, mert azt ugye jelezni a feladatkezelőbe a cucc. Mindegy, megpróbáljuk, jó? Na még egyszer. Elvileg checkpoint rendszerben mentenie kellene automatikusan. Na hát akkor egy újraindítás, és ugye hát az átvezetőket ilyen részlegenként ugye el lehet tekerni. Mindjárt megnézzük. Mindjárt beállítom a teljes képernyőt, mert ez nem ment, minden mást elment, csak hogy a teljes képernyőt beállítom, azt nem ment ilyen, úgyhogy mindjárt visszaugrik rendesen a kép, nyugi. Ezek a későbbi cuccok. Ez volt most, ja. Hogy nehogy az legyen, hogy a tesztizéba elkezdett cuccot töltse be. Reméljük, hogy hogy nem fogok bebugzódni. Mert ez pont egy jó rész lenne. Átugrás. És akkor ez is átugrás, és akkor most lenne a következő cucc. Aha. Beakadtott valamire. Most borultunk fel a járművel. És hát felborítottak, ugye. A holttest ugye hát nem jó állapotban van.
Látszik ugye, hogy az esőtől így öregszik. És hát az idő záporta. Ezért kell elégetni a holttesteket. Ha jól emlékszik, ezt hívják kiüresedésnek. Az emlékezetem nem csal. Szia István! Hát hogy érted, hogy asztrálségban nem lát démon? De ezek nem démonok, vagy mire gondolsz? Ami fejbe akarta itt magát lőni az ember, vagy csak ilyen készre tartotta a pisztolyt vajon? Ja, fejbe akarta magát lőni. Szétkíseli magát. Milyen kibaszott creepy egyébként. És egy kibaszott nagy robbanás. Kerültünk a partra. Lényegében mindenkinek egy ilyen személyes, ha jól emlékszek, mindenkinek ilyen személyes halál helye. Ha valaki meghal, akkor van egy ilyen part, ahova kerül ebbe a világba.
Mindig ilyen libabőrözős gém. Most halt meg ugye Sam. De mivel ott van, Sam repatriált, vagyis ha megölték, képes visszatérni az életbe a szegélynek nevezett helyről. A szegélyen kövesd a fonalat, hogy Sam lelkét visszavezeti a testéhez, hogy újra életre keljen. Ja, akkor ez nem a szegély, mert ez a part az a végleges halálnak a helye. De, mert van valami part, és nem idő. Japán creepy cucc. De sokszor fogjuk ezt látni. Én most a kisbaba szemszögéből látja. Ugye a BB ez, amit itt szorongat, aki a másik embernek oda a melkosához volt erősítve. Ugye a Bridge Baby. Ezért kell a holttesteket elégetni. Once there was an explosion. A bang which gave rise to life as we know it. And then came the next explosion. An explosion that will be our last. Ki vitte végig ezt a játékot? Van itt olyan köztetek?
So, how does it feel to be back in the world of the living? Don't worry. I'm a doctor. Well, a coroner, originally. Call me Dead Man. I'm well acquainted with the dead. Not like you, of course. Contrary to the name, I've never actually died. I would advise against that. I'm no expert, but I can assure you it's for your own protection. See? So I'm a prisoner. These aren't handcuffs. They're cutting-edge devices that keep us all connected. Us? Oh, us. Yup. Bridges. Humanity's best hope for the future. Or avoiding extinction, if you prefer. Right. Where am I? What time is it? Watch me. Try pressing it against your skin, like this. Relax. That just means your body's got a good connection to the cufflink. Look, look. The cuffs will watch over you 24 hours a day. That is to say, we will. We're here to help. What the hell? 2 days? During that time, we took the liberty of collecting fluid samples from you. You're a repatriate. That makes you very special. What happened to the CD guys? Central Knot was obliterated in the annihilation. Game over, man. Place is a crater. The only ones to get to continue were you, for obvious reasons, and your broken bridge baby. Is it all right? It's been marked for disposal. Didn't work anymore. Why keep it? We lost everyone. Not just corpse disposal. My team, HQ, all of Redefort, every soul in Central Knot City. We're at our base, in Capital Knot City now. Or should I say, our new headquarters. Sudbury seemed the logical choice. But our implementation team has been decimated, and there's only so much they can do in 2 days. Things here are a mess. Fortunately, the director and his support team were out of town at the time, so the chain of command remains intact. I hate to do this so soon, but I have a job for you. This stencil is from when you repatriated? What's the other mark from? A clinging woman in a cave. I see. Aphenphosmphobia. No wonder you were out there alone, where no one could touch you. I'll try to be more careful, Sam. So, the job is an urgent delivery. I need you to bring the president some morphine. What president? America's gone. You talking about the mayor of Central Knot? No, not the mayor. America lives on, Sam. The president is in the final stages of cancer, in critical condition, but there's still time. Why me? Look, Sam. Do as I ask, and I promise it will all make sense. Why don't you do it? Because I'm not really here. Apologies. This is just a chirogram. And here, come the tears.
Allergic reaction to the chiral transmission. I'm actually over in the isolation ward in the big triangle building. Here is the morphine. Bridges hereby enters into a contract with Sam Porter. Come on, you got morphine there. What's this about? Tell me the truth. The truth, Sam, is that America's last president wants to see you in person. Are you really about to say no? Azután hagytad, de miért hagytad abba? Pedig utána jönne az igazi cucc. Very good. I'll see you in the isolation ward. Most megkért minket, ugye, hogy az elnöknek, aki végső stádiumos rákban szenved, vigyünk ilyen morfiumot. De olybá tűnik, ugye, hogy ez csak egy ilyen mondva csinált küldi, és mondva csinált ilyen cucc, mert valami másért, mert oda ment. Szia Mike, ciao ciao. Delivery order for Sam Porter Bridges. Request transport of morphine to isolation ward for immediate administration to the president. Check the map on your cufflinks if you're lost, Sam. The isolation ward should be pretty obvious. If you're not sure how to get there, you can set markers and draw routes too. Try it out and you'll see what I mean. Le lehet rakni a márkereket, lényeget értjük. Mert a gyaloglás nekem baromi unalmas. Igen, mondjuk akkor ez nem a te játékot feltétlenül, mert elég sokat kell gyalogolni. De hát ez van. Sam, if you want to confirm you're headed the right way, check your compass. It'll never steer you wrong. Provided you have a destination, that is. Egyébként most még amit kinéztem, amit lehet, hogy meg is fogok venni. Most le van árazva a Sea of Thieves. Én azt nagyon-nagyon régen, még az elején próbáltam, ugye akkor nagyon kevés content volt benne. Nem tudom, hogy itt az ilyen régebbi nézők közül majd kiknek van meg. Central wasn't just home to Bridges HQ. It was also the seat of the Reconstructionist movement. If the president hadn't required special treatment, she would have never left. And if she hadn't, we wouldn't have either. Mert abban lehetne egy ilyen összeröffen is szervezni. Nekem megvan mind. Na, akkor elvileg... aha, kalózos. Elvileg ugye van crossplay, azt direkt elolvastam. Mert volt olyan játék, ami hogy valakinek Windowson volt, meg ugye Store-ból, nekem meg Steam-en, és ugye nem lehetett crossplayezni. Úgyhogy ebből van crossplay. Úgyhogy igazából mindegy ugye, hogy milyen szint van meg, csak ugye eredetű legyen, és akkor elvileg tudunk majd tolni. Mondom, az ilyen régebbi arcok, akik így jelen szoktak lenni mondjuk Steam-en, vagy Streamben. Mert lehet, hogy lesz egy kis cucc, mert amúgy abban meg már annyi content érkezett, ahogy néztem, mind az állat. És az ugye pont olyan game, hogy igazából ha valaki később csatlakozik, az se baj, mert ugye nem növekszik úgymond a karakteret szintje, hogy erősebb, plusz ilyesmi. Úgyhogy az ilyen pont ilyen kis szórakozós, ilyen egy alkalmankénti játéka teljesen jó. Most ugye le van árazva 20 euróra. Úgyhogy azt lehet, hogy becsapatom.
Ilyen kis jópofa kalózkodás. Like I said, her vital signs are all trending the same way. No chance of a recovery then? None that I can see. No. We should start making preparations. Sam! It's me, Dead Man. Sorry, my mistake. Itt a morfium, bazzeg. I'm afraid the president's condition has deteriorated. Thank you. This will help to ease the pain. And allow her to speak with you in these final moments. Her? The first and last female president of the United States. Surely you remember her. She raised you? You're not exactly dressed for a reunion. Take that off before you come inside. Így megkapjuk megint a kézbesítésnek a ilyen összegzését, vagy nem tudom ezt minek hívni. Az elnök irodája. That's the president's right-hand man, the director of bridges. Die Hardman? Oh, you were with Bridges 1? So, I guess no introductions are necessary. What's it been, Sam? 10 years? Look at us. A bunch of deathless freaks meeting like this. Yeah, well, good to see you two. President's waiting. It's your mother, Bridget. She's a bit out of it, but I know she'll recognize you. Majd összeszedjük az embereket. Majd kiírom, hogy kinek van meg, ugye, meg ki a régi néző, meg és moderátornak megvan az én ismerőseim közül. We'll leave you two alone. Sam, I knew you'd come back. Are you doing all right? Amelie? You remember Amelie went west. Took her 3 years to cross. She's trying to rebuild the country. Still going on about that, huh? You're the one I wanted to send, Sam. Time's running out. Help Amelie. She needs you. Together, you can help us reconnect. You can make America whole. Sam, if we don't all come together again,
humanity will not survive. We don't need a country. Not anymore. We do. Alone, we have no future. No, America's finished. Bridget, you're the president of jack shit. Sam, listen to me. So you are willing to help me? No, I... I love you, Sam. I'll be waiting for you on the beach. Madam President! Oh, no. Doctor, we need your help. All hands on deck here. She's in V-50. Give me 150 cc's. She's not responding. Stay with me. Madam President. She's dropping. Hold on. We're losing her. Time of death? Listen, no one can know that the president is dead. If word gets out, Bridges is finished. Now, what happened here does not leave this room. Do you understand? Yes, Director. But there's still the matter of the body. Without corpse disposal. We've got that covered. Sam, before she died, the president made a contract with you. What are you talking about? As a member of Bridges, you're gonna work with the rest of us to rebuild America. You think you can recruit me? Like she tried to? Well, she succeeded. Look at your wrist. If that's not symbolic, I don't know what is. Director, the cancer spread throughout her entire body. Harvesting organs is out of the question, and there is no need for an autopsy. Her body needs to be cremated before she necrotizes. And if we don't, this place will turn into another crater. What do you want me to do? We don't have any porters right now. And the CD team you went into the field with are dead. But the president's body has to be burned. The road from Capital Knot City to the incinerator was compromised in the void out. Now, the only way there is on foot, through the mountains. But the chiral density there is off the chart. It's gotta be BTs. This job has requirements. Tombs. Repatriate. So me. Why? Sam, you're already on the clock. Now get it done.
Sam Porter Bridges. Most lényegében az elnököt kell, ugye a Samnek az anyja, elvinni a hamvasztóba. Azért ez is egy ilyen erős kezdés. Can I have a moment? President Strand believed in American Reconstructionism. She worked tirelessly to bring the nation together again. And without her, there would be no bridges. She deserves a funeral with full honors. But we can't give her that. If she dies, America dies. Without her, bridges will cease to be. Listen. Her cremation must be carried out with the utmost secrecy. Even if we pull it off, what then? Who's gonna take her place? Face it, America's history. Sam, America isn't dead yet. He just said that it dies if Bridget dies. She may be lost to us, but we still have an America worthy of the presidency. Sorry, what? Let's not get into it now. What matters is that we're going to finish your mother's work and rebuild America as she intended. That's the reason Bridges exists. So take the first step, Sam, and deliver the president's body to the incinerator. If we don't all come together again, humanity will not survive. You're the one I wanted to send, Sam. Time's running out. I love you, Sam. I'll be waiting for you on the beach. The facilities to the southwest. Remember that you'll be passing through BT territory. We built the incinerator way up in the mountains so that the chiral matter in the smoke wouldn't reach the city. It won't be easy carrying a body up there. We'll be monitoring you around the clock. If anything comes up, we'll offer you support via the cufflinks. Let's go. Sam, this is Die Hartman. Dead men explained how to use the cups, right? Use them to check the location of the incinerator. Tényleg itt meg kell. Getting to the incinerator will be anything but easy. Move around and change the angle of your map to gain a better understanding of the terrain. See if you can't pick a path to your destination. For this, okay. Hogy tudom dönteni a térképet? Mondták, hogy döntsem a térképet, de hogyan? Nem ezzel. Várj, kijelöljük az utat. Hát megyünk ezen a hosszabb, de nem annyira göröngyös uton. Út megtervező. Ez nem is tudom, hogy az alapjátékban hogy benne volt. Erre nem emlékszek. Pillanat közben megnézem, hogy Discordon van a Mortal Online 2, jó van. Elnézést. Sam, I don't think I need to remind you, but every minute counts when transporting corpses for disposal. 48 hours following cardiac arrest, they go necro and
become a fresh BT to make our lives hell. Benne volt? Akkor csak én nem használtam. Csak a pontokat tettem be, de a izét azt nem. Ha jól emlékszem. Ja, hát a Sea of Thieves-et azt meg majd nem is tudom, valahogy majd. Még szerintem már elég, hogyha mondjuk itt összesen 3-an vagyunk. Akkor is egy ilyen közepes hajót el tudunk irányítani. President Bridget Strand was the symbol of American Reconstructionism. Even with the country shattered and its people scattered to the four winds, she never stopped believing they could be reunited. People held on to their hope that America would rise again because they believed in her. We believe that this country can be rebuilt. De amúgy azt szerintem a 20 eurót azért az megér, nem? 50%-ra le van értékelve. Hát aztán majd meglátjuk, hogy hányan jövünk majd össze szép lassan. De lehet, hogy kiírom. Hát de ez az, hogy ugye... Most ugye nem úgy akarom, hogy tudod, bárki jöhet, mert azért nem tudod, egy 15 évesen nem akarok játszani. Így sose nem láttam, hogy írni meg semmit sehol. Hát ezt majd ki kell gondolnom, hogy hogyan lenne a megfelelő, ugye, hogy mégis ugye megszólítani az embereket, de azért mégse az, hogy mindenki jöjjön, hanem azért valamilyen szintű ilyen elvárás azért kell. Yeah, just like that. Igazából szerintem az lesz, hogy valahova kiírom, hogy írják meg, hogy kinek van meg. Azt úgyis én válogatom ki, hogy kivel játszok, és akkor már meg is van oldva. Azt ennyi. First of March, it's clear to me there's something that's uncomforting. Your body is away with me, but I'm exactly where I wanna be. But I'm a long way from home. I know your voice, I know your face. This is something I cannot replace. Give me hope and give me doubt. Well, I loved you then, but I don't love you now. I'm a long way from home. 'Cause we're a long way from home. Now listen out, don't walk away. I've got nothing more to say. Can you see it in my dying face? You're acting like I care. Now is there anything that I can do? If there was, would we be singing?
'cause you're a part of me and I'm a part of you. Kocsimal amúgy ez mindig értett ehhez. Keep on keeping on, Sammy boy. Az ilyen furcsa zenék, de így pont odaillő. Valahogy mégis. Zseni, zseni. Lassabban megyek. Gyerünk! Gyerünk! Mindjárt, már ott látszik a teteje. Mindjárt ott vagyunk. Just a bit further now. Hát én is ezt mondom. Kontrollerrel amúgy kényelmesebb volt, ugye PS4-en, mert ugye így, hogy megfogd a... Ugye, hogyha nehéz rakományt viszel, vagy ugye kitől ugye szem az egyensúlyban, akkor ugye meg tudod fogni itt a... nem tudom miért, azt a fogantyút ugye ott a táskán. És ugye konzolon, vagyis a PS4-en ugye ott a rabasz volt, és ugye a két ujjal ugye tudtad ugyanúgy kézelődni meg irányítani. Itt viszont ugye a két balegér gombbal fogja meg. És lényegében egyfolytában ugye rajta kell tartani a két egér gombot. Ami fura, mert ugye közben meg nézelődsz. Ez kicsit fura ahhoz képest, de mondjuk, hogy máshogy hogyan lehetett volna megoldani, azt figyeljetek meg. Fontos ilyen alapjáték mechanika. Már később lesznek ugye olyan eszközök, amikor nem kell nekünk cipelni, hanem vannak ilyen segédhordó eszközök, meg járművek, meg stb. És akkor gyorsabban is tudunk haladni. So that's the place, huh? Ugye itt volt az a nagy robbanás, amit az elején láttunk. És azért lehet látni ott, hogy ilyen sok cucc így felmegy, ugye ott nagyon sok ilyen halott lélek is száll föl.
Igen, 50 kilós. Egy 55, nem is tudom már. Azt látjuk itt, nem? Ja, 55, 55,4. Ja, nem a 4, az a cipő, 55 kilós, ja. Hát ilyen öreg asszony volt igazából. Leadjuk, mint megrendelést. Elhamvasszuk. Climbing rapidly. Heavy timefall is imminent. Get back here, now. Visszamegyünk. Sam, burn the other cargo while you're there. És ez ugye a baby. Amire azt mondták, hogy nem működik. BB-28. It's the unit Igor was assigned. It was hooked up to you when we found you in the crater. But why is it here? Because it's flagged for disposal. Central Knot's gone, and our headquarters along with it. Because that thing didn't do its job. It's all in Igor's logs. But it's still alive. It can't be repaired, and it can't survive outside the pod. Pity it if you want. But the decision has been made. It has to go. The director approved the order. Amúgy azt tuti, hogy nem tudom, hogy ki mennyire tudja, hogyha tényleg ugye sikerült volna ugye a Guillermo del Toro-nak is a Hideo Kojimának ugye megcsinálni az új Silent Hill, és hát elkezdték ugye, de hogy abból, mert ugye nem sikerült valamilyen oknál fogva, hogy egy csomó részt azt tuti, hogy ebbe ültetett át a Kojima. A Silent Hill-es dolgokat az tuti, mert annyi ilyen horrorisztikus jelenet van benne, hihetetlen. Sam, do you copy? Damn it, must have lost you in the blackout. Sam, what's your status? Chiralium density is still increasing. My status is fucked. There's tons of them. Must be from the bodies we couldn't get up to the incinerator in time. Comes with the territory, I'm afraid. Can you sit out the rain? No. They're closing in on my position. I have to move before they realize I'm in here. Sam, if one of those things eats you, it'll trigger a void out. You'll come back, sure, but the surrounding area will still be a crater. I got an idea. Használjuk a BB-t.
Mindenképpen megéri, Mike, mert... Start this shit. Maybe you are defective. Mert én is másodjára játszom. Annyi, hogy el kell fogadni, ugye, hogy kibaszott Japán nagyon sokszor. Ugye Hideo Kojima csinálta meg a Conan, vagy a izé, nem a Conan, hanem a Kojima Production. Meg hogy sokat kell benne ugye majd sétálni, de később ugye rengeteg eszköz lesz, ami ezt felgyorsítja. De tudod, ilyen nagyon egyedi. Nagyon sokszor creepy, nagyon sokszor vicces, nagyon sokszor ilyen nagyon japán. A története, tudod, így annyira ilyen komplex, és a végén ugye nyilván kiderül, hogy így annyira minden összefüggött mindennel. Sam, we're sending you some suggested routes back to the city. Pick one or don't. Just get the hell out of there. És most jön az ilyen kicsit horror része a játéknak. Hát eddig ugye nem az lett volna. Ugye az a lényeg, hogy ezek a PV, amik ugye ott vannak, ezek általában hát vagy úgy érzékelnek, hogy hozzájuk oda megyek is közel, vagy úgy, hogy ugye a lélegzet, tehát ugye megérzik, és ugye be tudjuk fogni a szánkat, és akkor ugye megy le a kis levegőcuc. De mi ezt választjuk. Útvonalat gyorsan, várjál? Nem is így. Megtervezzük az útvonalat szépen. Megállunk levegőt. Oké. Befogjuk a szánkat, megyünk. Ugye mert alapból, pillanat megállítom, ugye a Sam, ugye a főszereplő, alapból az csak érezte ezeket a PV-ket, alias a szellemeket, vagy halottakat. De ugye, hogy így magára tudta csatolni ezt a BB-t, ami igazából egy ilyen erre kitalált eszköz, ugye, hogyha így magára csatolja, akkor így úgymond a tudatuk így egybe megy, vagy mi a szar. És ezáltal a BB-nek, ugye a kisbabának, a képességei miatt viszont látni is tudja ezeket a PV-ket. Most ezért tudjuk látni őket. És az elején ugye csak ezért volt az, hogy a lábnyomokat látjuk, ugye, amiket hagynak. Oh, hello! És itt van egyébként az a hely, nem tudom, hogy át tudunk-e látni. Hát részben, hogyha nem esne az eső, akkor látnánk. Ugye itt van az a nagy kráter, ami az elején felrobban. És ugye egy várost elpusztított. És itt folyamatosan lebegnek föl a minden cuccok. Igen, egy jóféle oxigénpalackot nem lenne. Bár akkor is a lélegzés maga az, amit éreznek, ugye.
És nem biztos, hogy így azt használna. Bár... Nem emlékszem, hogy lehet, hogy van a játékban, fene. Hát mondom, 2 éve, vagy nem tudom, amikor megjelent az eredeti játék, akkor játszottam vele. Nem, hogy igen, nem lenne rossz. Bár mondjuk akkor ugye nem lenne meg ez a játékmechanika. Egy-kétszer elég para tud lenni, amikor így figyelni kell, hogy lassan menjél, meg hogy merre vannak, plusz még ugye hogy mennyi levegőd van. Ugye ez ilyen nagyon jó kis survival elem. Jelzi, hogy elhagytuk a PV területét. Nézzük csak meg a... mennyire tudjuk... Kameramód. Még kipróbálom, mennyire lehet eltávolítani. És ugye ez most a legalacsonyabb grafikai beállítás, azért azt sem felejtsük el. És még így sem néz ki amúgy szarul, szóval... Nyomjuk a lájkokat. Ez még gép által itt hagyott cucc, de... És zene. Vagy ennyi volt? Akkor mégse zene. De. És mindjárt vissza is érünk a gócpontba, a gócvárosba.
Ugye ezzel a, ugye később eljutsz arra a pontra, amikor már úgy van, hogy helyrehozol egy bizonyos helyen, egy részlegen ezt a királis networköt, a királis hálózatot, és akkor már ugye látod a játékosoknak az építményeit, és amikor így elkiabálod magad, hogy egy másik játékos valahol ott van a közeledben, akkor vissza fog kiabálni valamit. Nem látod, szóval sose látjátok a másik játékost, viszont mégis olyan, mintha ott lennétek, mert ugye ott vannak az eszközeik, amiket ott hagynak segítségre, hogy te neked mondjuk, ha ott elmész, akkor könnyebb legyen az utad, meg te is ott hagysz a többinek, stb. És egy nagyon-nagyon furcsa cucc fog így a végén létrejönni, hogy ilyen kis önzetlenség vagy. Welcome to capital, not city. Proceed to distribution center. Sam, come back to the distribution center. Check the location on your compass. Itt vagyok már, baszk. It's a miracle either of you made it back. When someone with dooms hooks up to a BB, your feelings and memories cause feedback, like with a speaker. It amplifies fears and stress, and runs the risk of taking you to a place from which you will not return. I'm sorry, but this BB has been pushed beyond its limits. Disposal is the only option. Sam, get cleaned up and come to the president's office. We need to talk. Le kell selejtezni a BB-t, azt mondták, mert nem működik rendesen. Ilyen szívbuborékot nyomatott. Úgy kibaszott arany. És azt akarják, hogy leselejtezzük, hát... Ennyi. Megkapjuk itt is ugye az eredményhirdetést, hogy mi hogyan sikerül. De 3160 métert tettünk meg, azért az nem rossz. Kapjuk ugye a fokozatot. 11-es hordár fokozatról vagyunk. Sam, I thought I told you dooms and BBs were a dangerous combination. Huh, perhaps a shower is in order. You're still covered in chiralium. Don't want the president to see you like that. The hell you talking about? She's dead. You're upset. Is this about BB-28? Go fuck yourself. I'm not your errand boy. Well, in any event, it seems it owes you its life. No, we owe the kid our lives. You too. As you say, I shall look after it. Give my regards to the president.
It's almost time to go, Sam. Here. It's a dream catcher. Wear it when you sleep, and I'll keep the nightmares away. I'll always be with you. Epizód 2, Emily. Szemközben kipihente magát egy kicsit. Good morning, Sam. Sam, this is Di Hardman. There's a private room set aside for your use. Bridges perk. Take a moment to clean up, wash all that chiralium off, then come to the president's office. Mindig lesznek ilyen szobák. Meg kell zuhanyozni, azt mondják. Ahol így meg tudjuk nézni a felszerelésünket, a ruháinkat, tudunk kinni, tudunk aludni, tudunk zuhanyozni, tudunk vécézni. Meg egyes ilyen átvezető jelenetek így, hogy itt jönnek ugye majd emberek hozzánk, és a többi. Ilyen kis, ez ilyen magánszoba, de majdnem mindig be lehet jönni. For fuck's sake. Isn't anything private anymore? Oh, no. Except for taking a shower and going to the toilet, that is. Ja, Japán. De hogy made in USA. Good. Come to the president's office as soon as you're done. She's waiting for you. You did well, Sam. Thank you. Bridget may no longer be with us, but her legacy has a chance to live on. Sam, listen to me. America, Reconstructionism, her dream isn't dead. I don't want to hear it. This is the face of our new hope. Our new America. Homily. My mother may be gone, but I'm here. And you, Sam, you're here too. Been 10 years since you saw each other, right? And in all that time, she hasn't aged a day. He knows why. My body's still on the beach. I don't get to grow older. But you do, Sam. You look good. So you're serious then about reconnecting everyone and everything? Someone has to succeed Bridget, Sam. More importantly, someone has to carry on her legacy and see our country rebuilt. Samantha America Strand, our new president. A new beginning for our people, for our nation. Under Emily's leadership, we'll re-establish the UCA, the United Cities of America. This is how we'll rebuild our country. But we'll need your help to do it, Sam. No, I'm through with this. I said my goodbyes to all of you when I said them to Bridget. We never forgot about you, Sam. You ran away. You cut us off. Emily put together an expedition. The best of Bridges won. And went west. Ugye ez a nő most egy ilyen hologram, ilyen királgram, ahogy itt ebbe a világba mondják.
I led them past craters in BT territory. I kept them safe while they searched for survivors. Never once missed a BT. Saw him coming a mile away. We convinced community after community to join the UCA, and we left behind our own people to help them. It took us 3 years, but we managed to make it all the way to Edgenot City. All the way to the Pacific. Jesus. Yeah, but then everything went to hell. The team was wiped out, and Emily was taken. Taken? I'm not being kept in a cell or anything like that. I'm allowed to use their facilities and to speak with you whenever I want. I just can't leave the city. It's all to safeguard the continued independence of Edgenot City. Well, that's what our keepers are saying, at least. They want the UCA to leave him be. Emily's their insurance policy in case we don't. Who are these assholes again? Homo Demons. Militant separatist group. They run Edgenot City. I've heard of them. Bunch of terrorists who go around towns killing people and leaving craters. Right. Nothing's off limits for them. Not even engineering void outs. You think the suicide that took out Central Knot was one of theirs? Could be. There are extremists like the demons everywhere, plotting in the shadows. They're decentralized by nature. No one organization to rule them all. Just a common ideology. I know not everyone shares our vision for the future. If we Americans don't come together again, humanity won't survive. I carried my mother's message to people all across the country. But not everyone was willing to accept it. More than a few would rather stay isolated. Keep to themselves. Go it alone. Like you, Sam. They think that America can only be rebuilt by force, by men who tell them what to do, who take away their freedom and put them in shackles. What'd you put on me, huh? You know better than the demons. Just another kind of cult. They're not shackles, Sam. They're a symbol of our bonds. That's what we need right now. Not to stand apart, but to come together, to form chiral knots and reconnect. Sam, we want you to go west and finish what Emily started. The people she left behind have been hard at work, setting up chiral network terminals. But these terminals are still isolated. We need you to bring them online. And for that, you'll need a Cupid. This contains all the necessary security and operations protocols to integrate a terminal into the chiral web. Take the Cupid west, Sam, and reconnect the people of our great nation. And when you get to Edgenot City, find Emily and bring her home. After that, I'll take over the presidency and carry on Mother's work to save the country. This was Bridget's dying wish. This is how we'll move forward. Please, Sam. We need you. I'm Sam Porter Bridges now. I'm not a Strand. Hell, I'm not even part of this outfit. You all saw to that. I'm not getting involved with you, or anyone else, ever again. Wait! See? It's like I'm not even here. Same as it ever was. Sam! Sam! Hold on. Stop! Listen to me. America needs you. Both of you. Yeah, covering the world in cable didn't bring an end to war and suffering. Don't act surprised when it all comes apart if you try to do it again. Round and round it goes. Connect, reconnect, it's not that simple. All right, Sam. Just take it easy. I get it.
You don't have to commit to anything now. Why not get some rest? Good idea. We all need our sleep. Leave it too long and you're liable to reconnect with the other side. The necessary maintenance has been completed. Various adjustments and fine-tuning for your benefit. You can use it again. For once, it would seem that dooms and BBs are a good combination. Or perhaps the two of you have something of an affinity for one another. Még biztos beszélni fognak valamit. Ezt utána összefoglalom, amennyire összetudom. Sam. Listen, you are Sam Strand. No, I'm not. Not anymore. My name is Sam Porter Bridges. It's a funny word, strand. A strand is part of rope or bond, while stranding means being washed up on the shore. And being stranded is when you can't go home. I'm stranded now, Sam. Here on the shore of the Pacific. Thousands of miles away, but our bond still holds. You're free, but we're still connected. Don't tell me we're not. Látomásban a világ vége. Good morning, Sam. Na, lényegében annyi volt. Bár itt szerintem mindjárt szólnak hozzá. Igen. Sam, this is Die Hardman. You were out like a log. Must have been beat. Private rooms come with all the basic amenities. Shower, toilet, etc. Drop in when you need to rest. Inspect your gear, review info, or whatever else. If you have any questions, feel free to ask our staff.
But before you do, why not check things out for yourself? See how Bridges operates these days. Na, szóval most az... ugye Sam amúgy mindig úgy reagál, hogy amerre a kamera van, így valamit mindig csinál. Szóval az volt az a lényeg, hogy ugye Emily, ha jól emlékszek, ugye Samnek a testvére, ugye a piros ruhás nő, az elindult még ugye 3 évvel ezelőtt, vagy nem, ha jól emlékszek, 3 évvel ezelőtt, majd hogyha valaki jobban tudja kijavítani. Elindult ugye a nyugati partra Amerikába egy konvojjal, és szép lassan a túlélőket, ahol ilyen városokban éltek, de külön-külön mindenki egymástól, szépen ott hagyott mindig egy emberkét, hogy kiépítse ezt a királis networköt, alias idézőjelben olyan, mint az internet, így a posztapokaliptikus időbe, és eljutott teljesen a nyugati partig, de közben azért 1-2 ember per város, per ilyen kis törzs, hogy így mondjam, azok nem csatlakoztak ehhez a királis networkhöz, mert azt mondták, hogy az ilyen békjót vetne rájuk, meg hogy stb. És így szabadok maradnak. Eljutott a nő teljesen a nyugati partig, de ott viszont ugye rajtuk ütöttek ezek a Homo Demons nevezetű ilyen, azt mondják ugye, hogy terrorista csoport, akik lényegében teljesen függetlenek akarnak maradni, és ők nem akarják azt, hogy ez az Egyesült, vagy az amerikai városi egyesület, vagy nem tudom most hogy hívják, hogy létrejöjjön, és most az a dolgunk ugye, hogy eljussunk oda. És röviden így ez történt. Iszunk egy energiaitalt, itt ugye régen Monster volt eszért, nem tudom, hogy miért váltották le, gondolom a jogdíjak elfogytak, nem tudom, lejártak. Egyébként ugye itt lehet állóképesség 10%-kal növelve. Érdemes inni belőle. Itt vannak ilyen figurákat tudunk szerezni. Figurákat tudunk szerezni. Ahogy haladunk előre a játékba, úgy gyűlnek itt ugye a polcon azok a dolgok, amikkel találkozunk. Szörnyek, emberek, stb. És szépen azok itt föl lesznek sorakozva. Ez ilyen kis gyűjtemény. Ilyen kis jópofa dolog. Itt van a terminál. A lényegében meg lehet nézni. With that terminal there, you can browse the Bridges database, which has info on a range of subjects. You don't have clearance for everything, but there's still plenty you might find informative. Ha valaki lemaradt volna, meg tudja nézni a tippeket, a kézikönyvet mindenről, hogy hú, elfelejtettem, hogy hogyan kell, nem tudom, megnézni az iránytűt, akkor meg tudja nézni. Zenelejátszó, akkor itt vannak ilyen adatok. Ugye itt vissza lehet nézni, hogy mik történtek, meg hogyha beszélt valaki a játékon belül, akkor azt meg lehet nézni, meg lehet majd szerezni ilyen interjúkat. Jó, itt ilyen rendelések vannak, és lényegében most egy jobb oldalt vagyunk, ahol villog az a cucc, és hát ugye egész Észak-Amerikát tudjuk majd bejárni, és itt lehet mindenféle infót elérni. Azt mondja, hogy meg tudjuk nézni felszerelés állományvizsgálatot. This case will remove any chiral matter still clinging to your suit. Speaking of suits, blue is for delivery personnel, red for medical, orange for corpse disposal, and black for security. Itt megvan, hogy milyen színű mihez tartozik, a fekete a biztonsági, aki az orvos a piros, stb. De egyelőre nekünk csak egy ilyen ludens maszk van, de ezt nem fogjuk hordani, köszönjük szépen. De itt, ha jól emlékszik, lehet is amúgy szerezni ilyen más színű ruhákat, vagy ott, hát ott vannak igazából. Akkor meg lehet nézni ugye a BB-t, a minit, hogy mi a szitu vele. Sam, this is Deadman. I calibrated your BB based on physiological data we collected from you earlier. It's still just a best guess, though. After you take it out for a spin,
We can check if you're in sync and tweak the BB sensitivity as needed. Azt mondja, hogy... Hey there. Believe we've met. I oversee delivery operations as well as maintenance and repairs. Nice to have you on board. I'm Mama, in case I didn't mention it before. Those there are strands. Not just used for packing, by the way, but for identification too. Take a closer look and you'll see. See the red there? That's your blood. Szóval ezekben a kötelekben, amik amik ott vannak, ugye, ez lényegében mindenkinek így a vérét, az ilyen hordároknak így beleszövik valahogy. És ugye ez egy ilyen azonosító. Visszajövünk a BB-hez, mert itt BB megnyugtatása. Nem az kis öreg. Oké. És akkor az a lényeg, hogy itt ebbe a fali szekrénybe, ugye itt van fegyverállvány. Itt fognak, mert ugye lesznek fegyverek, rendes lőfegyver, bénító fegyverek, rendes lőfegyverek, és ugye a rendes lőfegyverekkel itt ugye az a baj, hogyha megölsz valakit, azt el kell hambasztani egy bizonyos helyen, mert ugye hát nem lesz jó vége. És itt lehet lényegében mindenféle cuccot majd ugye gyűjteni, és akkor szépen ott gyűlnek meg, tudod majd személyre szabni, amennyire emlékszek, ott tudunk izé, van mosdó. Itt mindenféle hülyeséget lehet igazából csinálni szemmel, attól függ, itt rengeteg ilyen animáció van, itt igazából csak ilyen hogy az engine lényegében mit tud ilyen arcanimációk terén. Meg lehet fényképet készíteni, hát oké. Meg itt tudunk WC-zni, meg zuhanyozni. WC-s is ülve. Sam, Hartman here. Researcher devoted to uncovering the secrets of the beaches and the Death Stranding, as well as those of dooms and repatriants. When you relieve yourself, a certain amount of chiral matter is flushed from your system. Chiral matter can adversely affect hormone secretion and nervous function. There's a correlation between exposure and the development of phobias, as well as, in extreme cases, violent and suicidal impulses. Chiralium contamination has even been postulated as a trigger for the onset of dooms. Allow me to collect a sample of your excretions for my studies. They provide a non-invasive means to monitor your exposure to chiralium and your overall health. Oké. Hát megyünk. Well, have you had a chance to think it over? Chock full of chiralium, but safe for you Dooms guys to wear. That's all you'll need to go forth and reconnect the world. To make us whole Ezzel again. tudjuk a városokat összekapcsolni ezzel a rendszerrel. I don't care about connecting anything. Or making knots. But I'll do what I have to help Amelie out. Listen up, Sam. The terminals Amelie's people built in the towns and cities they passed through on their journey west are called knots. The infrastructure's there, but the Cairo network is offline. Right now, it's only capable of transmitting voice communications, sometimes wired, sometimes wireless, and a small amount of data.
So, unless the necessary data stored on site, our chirograms won't show up. Emily and the other Bridges members you've seen around the place are grams generated with local data. In case you didn't know. Anyway, all you've got to do is find the knot, connect your Cupid, and bring chiral communications online. Once you connect it to the terminal, you'll be able to initiate zero-time massive data transmission with the UCA network. Jesus, köszönöm. And just like that, Köszönöm, Dementor. Reconnect us not 5 only to euró. each other, but to our past. All the lost and fragmented junk data will be compiled and restored, like bringing a dinosaur back to life from a fossil. És lényegében most kezdődik a játék. 4.6 billion years of history on Earth. All the wisdom and knowledge we lost since the Death Stranding will be ours again. And that, my friend, is how we'll beat this thing. Once you establish chiral communications, generating grams won't be an issue. You'll also be able to use chiral printers. Won't be long before we're able to send all kinds of things through the wire. Except anything original. Or that's got a soul. Nothing real. Just copies. True. Which is why we'll still need porters like you. Before and after we're made whole, we'll need men in the middle. No rest for the wicked, huh? Yeah, well, idle hands and all that. We'll give you the details at the dispatch terminal. Make sure you check it upstairs. Drop's waiting up there, too. These shoes look like they've done some serious miles. Shall I dispose of them? Wait. Hold on. There's something I want you to look into. My blood seemed to set those things off. Happened more than once. Set them off? How do you mean? I don't know. You took my blood, didn't you? You tell me. All right. I'll see what I can do. Take care of him. I promise you. Baby. Baby. Baby, can you hear me? Can you hear me? Steady. Na, szóval ez volt igazából a bevezető a játékban. Ez a csekély lassan 2,5 óra. Sam, this is Die Hartman. Your current objective is to extend the chiral network from here to Port Knot City. But don't think you can make a beeline straight for it. Signal won't carry that far. To cover the distance, we need to utilize knots. Think of it like tying ropes together to make a longer rope. The first of these knots is a Bridges Way station. Go ahead and take a look at the order.
deliver whatever they need, and connect the Cupid. Sam, order summaries may contain information critical to your success. Make sure to review them before getting underway. És akkor itt mutatja, hogy mik a, hogy ilyen PV vagy PT-k vannak, ilyen esély a leesésre, nehéz teret, meg víz. Meg lehet nézni ugye, hogy hogy mi a helyzet. Mi újság van amúgy Dementor? Nem tudom, hogy neked megvan-e valamin a Sea of Thieves, mert azt lehet, hogy meg fogom venni, még ugye a fennmaradt cuccokból. Mert azt ugye lehet többen is tolni. Aztán pont most láttam ugye, hogy úgyis ugye le van árazva. Pillanat közben itt pingelnek meg jobbra-balra izén, vagy nem Steven, hanem ilyen csak ilyen kamuk. Elfogadjuk a rendelést. És akkor itt ugye el tudjuk, vagyis tudjuk választani, hogy ezeket az okos gyógyszereket kell most vinni. Ugye a háton cipeljük, rögzítés az öltözéken, cipelés kézben, meg tudjuk adni lényegében, hol cipeljük. Sam, we've supplied you with some rope and a ladder for this run. They should help with the steeper inclines, and the ladder will also make a halfway decent bridge if you need to cross a river. Right now, I figure you're thinking about how you want to handle this order. Oké. Viszont is pót létrát adnak nekünk. Így. Indulunk. Indulás! Itt már ugye kapunk eszközöket, alapeszközöket. Jól emlékszek, nem így. Az inventory-ba be lehet a szállítmány automatikus elrendezése, mert be lehet állítani, hogy hol viselje, és így el tudja osztani lényegében. Mert ugye ez kicsit olyan a ruha, nagyon picikét, mint az exoskeleton, később lesz is amúgy exoskeleton játékban. Hogy így tudjuk ugye így a combunkhoz, a vállunkhoz, meg mindenhova tenni, és akkor így elosztódik a súly, ugye? Nem leszünk annyira így stabilan. Sam, triple-checked your loadout, I take it? Itt vannak ugye a felszereléseink. De valamit mondjuk a lábunkról áthelyezzük a hátra. És a másikat is a hátunkra. Így lesz a jó. A lábunk az hadd maradjon szabad mozgásban. Na nézzük. Hoppá. És akkor most lényegében oda kell elmenni. Hát ez igazából teljesen egyenesen van. Megnézzük a BB-t, hogy van. Megnyugtatjuk. Erre hogy is van? Így meg tudjuk rázni, de ez elvileg megnyugtatja. Még ugye nem is úgy néz ki. Ja nem, ez nem nyugtatja. Oké, most lesz a jó.
Szóval nem szabad rázni egy csecsemőt, hát ez nem meglepő. Oké. Már megyünk. Have a pleasant journey. Sam, you see that sign someone left over there? You can leave some of your own if you'd like. Messages, warnings, words of encouragement, whatever comes to mind. Keep on keeping on. És akkor itt tudunk mi is már letenni ilyen kis cuccot, amit majd más játékos meg tud látni. Hát mi ide letesszük azért a dolgainkat. Hát azért nem ilyen ellenséges dolgot, valami jó utat. Ezt oda tesszük, és akkor ha valaki jön egy idő után, nem az elején, mert ugye ez egy idő után nyílik meg, hogy más játékosnak a cuccait látod, és akkor ő látja, hogy hopp, Hexarius letette ezt a integető cuccot, és akkor tud majd rányomni lájkokat, mint az atom. És amikor én belépek a játékba, akkor majd jönni fognak ilyen, hogy mondják ezt? Ilyen kis értesítések, hogy mennyi like érkezett. Sam, even the best porters have been known to lose their cargo. But you're better than the best. You've got what it takes to finish what they started. If you come across any abandoned shipments, consider taking them to their intended destination. It's easier than you might think. See, all our packages are tagged with Bridges IDs for easy tracking. And your Odra deck is equipped with a scanner which might detect said IDs. Which is a roundabout way of saying that that thing on your shoulder can help you locate mislaid shipments. Lényegében most amik itt vannak, ez más játékosok által elhagyott rakomány. Szóval mondjuk én viszek mondjuk egy ilyen mellékküldihez ellátmányt, és mondjuk tudod, megtámadnak, vagy mit tudom én, és leesnek rólunk a cuccok, és ott hagyjuk, az egy másik játékosnak megjelenik, és ha egy másik játékos leszállítja, akkor az nekem jelzi, hogy egy másik játékos az én elveszett rakományomat leszállított. Meg ilyenek, szóval ilyen nagyon-nagyon érdekes dolog. Várj, a fő gócváros, hát az itt van. Na várjál, akkor ezeket most visszavigyük. Ja, de ez egy gépnek az utca, ezt nem viszik el. Köszönjük, ezt majd valaki más elviszi. Ez most még a gépek által lerakott cucc. De lényegében így működik, szóval én lerakok ide olyat, ami nem főküldihez való. Akkor jönne nem tudom ki, aki mondjuk PC-n tolja ezt a gémet, és egy idő után megjelenne. És még lehet, hogy egy idő után, ha jól emlékszek, ki is írja ugye, hogy ki hagyta el, meg játékos hagyta el. Ez egy ilyen online game, de valahogy mégse online, mert ugye másokra nem találkozol. Úgyhogy... Szia csodalámpa, ciao ciao. Hát ez alacsony grafika. Szóval ennél szebb a grafikája a játéknak. Nekem full alacsony grafikán fut el így Steam közben az a baj. Mi a játék lényege? Csú! Hát... bonyolult. Érdemes majd visszanézni, ha gondolod. Mert megpróbálom mindig összefoglalni a játékban, hogy mi történnek. De tudjátok, megpróbálom megint összefoglalni az elejétől. Aztán, hogy nyilván lesznek benne ilyen lyukak a történetben. Szóval az a lényeg, hogy egy ilyen posztapokaliptikus világban vagyunk, ahol lényegében megsemmisült az egész emberiségnek a nagy része. És az emberiségnek a kisebb tetemes, vagyis a kisebb része, akik életben maradtak, azok ilyen kisebb városokba tömörültek, de olyan, mint ország, ugye már nincsen.
Ugye ez Amerika területén játszódik, mi egy ilyen futár vagyunk, mi vagyunk Sam Bridges, és lényegében mi ilyen repatriáltak vagyunk, vagy hogy mondják, aki lényegében nem tud meghalni, mert mindig fel tud életni. És ez, ha jól emlékszek, a Dooms szindróma miatt van. És az a lényeg, hogy mi ugye ezért futárkodunk. Közben azért nehéz összefoglalni egy Death Strandingnek az elejét már magát is. És az a lényeg, hogy van egy ilyen kis... nem itt. Melyikkel nyitjuk meg? Ezzel nyitjuk. Van egy ilyen kis BB. Egy ilyen kis baba, ami ilyen mesterségesen létrehozott egyed. Mert ebben a világban úgy van, hogy nem elég, hogy apokalipszis volt igazából, vagy van jelenleg is, de még az élők és a holtaknak a világa így egybemosódott, és az úgynevezett PV-k, ami úgymond a halott emberek, és azoknak a mindenféle változatai, azok néha megjelennek, és vannak bizonyos emberfajták, akik tudják ezeket érzékelni, mert hát azok ugye nem jók, ezek a halottak, és ugye van ez a kis baba, és ezzel, hogyha így összecsatlakozik, ugye most össze vagyunk csatlakozva, hogyha összecsatlakozunk vele, akkor mi látjuk ezeket a holtakat, és ugye el kell kerülni őket nyilván, mert ugye csúnyán megölnek minket, és most az a feladat, hogy van ez a fő gócvárosban, ez az amerikai Egyesült Városok, vagy amerikai Városok Egyesülete, na mindegy, valami ilyesmi, sosem fogom megjegyezni a nevét. Ezek létre akarják hozni, hogy újra elhozzák ugye Amerikát, hogy egyesít. A Samnek, ugye a főszereplőnek a testvére, az egy nagy konvojjal elindult, mert mi most a keleti parton vagyunk, elindult a nyugati részre, és elkezdte az embereit ott hagyni, és egy ilyen királis networköt, alias egy ilyen modern internetet lényegében összehozni, amivel újra egyesítik ugye a városokat. De amikor elért a nyugati részére, akkor ott elkapta a Homo Demens nevezetű ilyen terrorista osztag, akik nagyon ilyen terroristásan viselkednek, hogy így mondjam, ők ugye függetlenek akarnak maradni, és fogva tartják ezt az Emilit, a Samnek a testvérét, és ők nem akarnak ilyet, és ők ők gyilkolnak, stb. Mert úgy van, hogyha ebbe a világba valaki meghal, ember, akkor ha azt nem hamvasztják el, akkor ott egy ilyen kiüresedés lesz, ami egy nagy robbanást jelent. Ja, itt most csak úgyis a létrákat mutatja. Ja, plusz ugye van az eső, ami itt nem sima eső, hanem időzápornak hívják, és hogyha bármihez hozzáér, ott felgyorsul az idő, alias hogyha az emberi bőrhöz ér, akkor hirtelen megöregszik az ember, de ilyen pár másodperc belül, és hát megvan. Úgyhogy ilyen kapusznis cucc ilyenkor is följön, plusz ugye a rakományunk is ilyenkor sérül valamennyit, de elenyésző a dolog. Hát nem tudom, hogyha valamit kihagytam, majd úgyis kijavítanak a hozzászólásukba. De nagyjából ilyen nagyon-nagyon dióhéjba ez most ahol most tart. Lehet, hogy nem volt egyértelmű, de én megtettem, amit lehet. Közben olvasom. Én most éppen Mad Max-ből jövök, na nice, remélem tetszik. Szerintem egész nyáron függni fogom. Holnap fogom megvenni a V-Rising-ot. Na nice. Nem tudom, hogy neked csodalámpa megvan-e a Sea of Thieves, ugye az a kalózos. Azért kérdezem, mert azt lehet, hogy megveszem, mert most 20 euróra le van árazva, és Dedennek is ugye megvan. Úgyhogy már ketten vagyunk így, aztán utána még lehet, hogy körbe kérdezek, hogy kiknek van még meg, akik ilyen régebbi motoros per moderátor vagy per ismerősöm. És akkor azt is így lehet így hébe-hóba tolni. Közben itt a létrát létrázom. Ahogy V-Risingot meg lehet szeróbérlés nélkül is sokan tolni elvileg. Kipróbáltuk Enziverrel még tegnap. És annyi, hogy ugye ott csak akkor, szóval azt is kipróbáljuk ilyen csoportosan, ha gondoljátok. De ott nyilván akkor fog menni a szerver, amikor ugye föllépek éves idő, mert ugye az nem egy külön szerver, hanem az akkor fut, amikor a játék fog futni.
De a Wayrisingban ezt akinek megvan és majd gondolja, az majd tud csatlakozni a régi motorosok közül, ezt azért hangsúlyoznom kell, mert mondjuk csinálok egy, nem tudom, 10 fős izét, és akkor mindig az a 10 fő mondjuk, amikor gondolja, streambe elindítom a szerót, és akkor ott tudunk egyszerre vadászni, építkezni, stb. Egyelőre így ki lehet próbálni a dolgokat. Nem sokára ott vagyunk. Ja, és ugye a játék az, amiért nekem tetszik, hogy szakít úgymond a hagyományokban, és arra ösztökéli az embert, ugye ez a játék, hogy segítsen úgy egy másik játékosnak, hogy sose találkozik vele. Mert ugye ez egy online játék, csak ilyen furán van megoldva, hogy sosem láthatsz mást, de viszont amit én mondjuk letettem most oda kötele, az egy másik játékos megtalálhatja és használhatja, és hozhat rá ugye like pontokat, és ezáltal egy idő után az emberbe olyan cucc jön létre, hogy ott hátrahagyja a cuccokat, hogy egy másik játékosnak segítsen. Most jelenleg ugye nem látható ez, mert ugye ez úgy van, hogy először a királis hálózatot kell helyrehozni, és utána látod azt, amit a játékosok már építettek, de úgy, hogy ilyen autópályák, meg ilyenek is vannak benne, meg komoly épületek. Ez nagyon durva. Főgószváros, hát ez nem. Remember, Sam, every parcel is a promise made to a person in need, and they're counting on you to deliver. Ezek az a cuccok, amivel a karakter rohangál a játékban, ehhez nagyon eltetnek kell lenni, szerintem, hogy ilyen sokat tudod. Ja, hát persze, de hát ezért játék, tudod. Ilyeneken nem szabad fönnnak adni, főleg egy ilyen japán játéknál. Hát itt a szivárvány is fordítva van. Megcsúsztam. Ugye a ilyenekben nem szabad a valóságot keresni. Meg nyilván nem is mindenkinek való, de akinek viszont bejön ez a sokat mászkál, sokat van egyedül a játékban az ember, ugye rengeteg. Rengetegszer, ugye nagyon, hát igazából a legtöbbször egyedül vagy a játékban. Ha valaki szereti ezt a magány cuccot, akkor nagyon tetszett neki a játék. És mondom, ilyen önzetlenségre tanít igazából, meg ugye nem is ajánlott ölni benne, mert ugye nem a legjobb események jönnek utána. Úgyhogy ja. Na nézzük. Kézbesítés. 2 rakomány kézbesítése. Megerősít. Okos gyógyszereket hoztunk ide. Thank you. We've all been feeling the loss of Central Knot City. No one seemed to know what it meant for the organization, or the UCA, or us. The oxytocin will take the edge off, and that'll be a big help. Won't be long before we're back on track. May have a luck. This is great. Thank you again. Yeah, everything looks to be in good order. And soon our way station will be too, I hope. Már rá is kerestem, csak szeretem az összehasonlítást, olvasott fel, hogy én kibírnám ezt, hát én nem. Ja, értem. Hát én sem bírnám ki. Hát itt azért itt rohangálunk ilyen 50-60-70 kilókkal.
Kapjuk ugye a szintlépést. Valamikor titulóst is lépünk. ...13-as hordát, 14-es hordát, 15-ös hordát, 15-ös hordát. You're with the second team, right? Where are the others? Dead. Caught in the void out. No way. That one blast got them all? And what, they just sent you out on your own? I mean, if it was just a delivery, that'd be one thing. Porters come through from time to time, but... The second team was meant to bring the Cupid. They were gonna connect us up. 3 years we've been waiting for help. Itt van a Cupid. Csatlakozol, haver. And they sent us one guy who's... Shit. Tell me you brought more than the Oxy at least. I've got the Cupid. Itt van a Cupid, ezzel csatlakoztatjuk őket a királyis networkre, amivel egybekötjük a városokat lényegében. So what are you waiting for? You put us on the goddamn grid? És ezzel az a régió lefedett lett. Új tag hozzáadva. Megépíthető a postaláda mostantól. Új lehetőségekkel bővült a szállítás, terminálok, felszerelés, gyártás, kézbesítés, közös szekrény, stb. Ott vagy mik vannak ezen a területen. Ez a terület most már be van kötve a királyis hálózatba, így láthatod és hozzáférhetsz más játékosok építményeihez, stb. Connection to capital, not city, confirmed. It's really happening. Just like Amelie promised. We can finally do what we came here to do. Hey, you're headed west, right? Gonna be a lot of people happy to see you. Guess you'll keep on till you hit the coast, huh? Which means you'll get to see Amelie in person. Oh, that's something. That is really something. Me, I've never met her. Only seen her holo messages back when I was with the first expedition. Well, anyway, you best be careful on the road. There's some bad people out there. More than good, some say. But I don't need to tell you that. Thank you, Sam. By bringing that way station into the Cairo network, you've put it in direct contact with those of us back here in Capital Knot City. Right. What's next? West of the way station are a couple of structures our previous expedition put in place. And beyond them is your next destination, Port Knot City. It's on the shore of a crater lake that formed after the first void out. Your objective is to link up Port and Capital Knot. But to do that, you'll need to utilize our facilities as additional waypoints. They'll be essential for establishing a stable connection. Given the distance we need to cover, we're looking at using a distribution center and a power station, as to which you should head for first. Start with the distro center. We've got some cargo that needs delivering anyway. Check the nearby delivery terminal to pick it up. Oké, te elmondta, hogy mi a következő. Következő cél. Your hard work's paying off, Sam. Thanks to the increase in network capacity, HQ is now in a position to provide you with additional materials and support. Should prove useful. Minél több ilyen létesítményt csatolunk ugye ebbe a cuccba, annál több mindent tudunk legyártani, stb. Elabból nyilván ilyen alapdolgokat. Sam, you can use that PCC to build a postbox. Jó, itt van a postaláda cucc, ezt mindjárt kipróbáljuk. Legyártunk egyet. Azt mondja, hogy mennyit kérünk belőle, egy elég, 5 kg egy darab. Oké, mászó végpont ebből, hát a bűvet 2, hát jó lesz egy, abból meg van 3. Ott van ugye, hogy mibe kerül.
Hát jó lesz a hátunkon, szépen föltesszük. És akkor elvállalunk, ha van itt valami cucc. Építkezés postaláda. Na oda építünk egy postaládát, figyelj. Az a küldi, itt kicsit visszább. To build a post box, you'll need to use a PCC. Az már megvan. It goes without saying, but if you're not already carrying a PCC, you'll want to fabricate one. Az már megvan, haver. Már visszük is. Már visszük is, építjük. Pillanat. Elosztjuk a testünkön a rakományt. Rákomány. Sam, assuming you've got your PCC in order, head to the site I designated and build that post box, would you? You should have no trouble finding it if you check your map and compass from time to time. Nem tudjuk felszedni. Tapogatjuk a dolgokat. Hopp, ott vannak gyanták. Az ilyen... Sam, remember that prolonged exposure to timefall damages cargo containers. Don't stay out in the rain any longer than you have to. Megint jogi. Kérje az időzáport, ugye maga az eső. Itt mi a szitu? Na mi akkor is megépítjük ezt. Sam, I see you've arrived at the designated site. Good. When you're ready to proceed, activate your PCC. Use it to build a post box within. Hoppá! Elég sok építő cucc lesz, amit itt lehet majd építgetni. Ez egy-két hasznos dolog, de hát ugye haladni kell majd. Ebben lényegében az elveszett ilyen elveszett szállítmányokat tudjuk lerakni. Good work, Sam. That's a fine looking post box. If you access it and select share locker, you can share cargo and equipment with your fellow porters. Ó, és ide be tudunk tenni. And I'm sure someone will eventually come along who could use it. If you've got enough supplies, why not leave some behind? Do right by others, they'll do right by you. Szóval leraktam ide ezt a postaládát, amit hogyha jön valaki erre, akkor látni fogja ugye, hogy leraktam. És ha belerakok cuccokat, akkor azt egy másik játékos ki tudja venni. Mert a kézbe Good work, Sam. I see you brought in some lost cargo. Feel free to submit it here for processing. If you come across any more while out on a run and don't think you can carry it to its destination, you can always put it in storage. It'll be safe and secure until another porter comes along to finish the job. Even if it has to pass through a dozen more hands before it arrives, you can rest easy knowing you did your part. Elveszett rakomány. Berakjuk az elveszett rakományt. Régi újságok. A rakomány rábízva egy másik játékosra. Ugye itt beraktuk lényegében ide, és akkor majd egy másik innen elvihető, ha akarja.
és kézbesítheti oda, ahova ugye kell elvinni. De ezért is kapok ugye XP-t. És akkor itt van a közös szekrény. Sam, you can use share lockers to exchange cargo with other porters. Oké, és itt amit lényegében berakok, azt mondják, hogy rakjuk be egy létrát, meg egy ilyen mászó végpontot, és ezeket berakom a közösbe. Hogyha valaki ide jön, és pont nincsen neki ilyen, akkor ide benéz, és akkor látni fogja, hogy mi van itt benne. Let's go! És akkor most elvállalunk egy rendes szállítmányt. Elhelyezzük a szállítmányon is. Jó, úgyhogy most igazából két ilyen kicsit kitérve a közösségi game lesz. Amiben nyilván nem mindenki fog tudni jönni. De a régi emberek azok szerintem biztos. Az egyik a V-Rising, ez a személyi, ez a privát szeró, szóval az csak akkor fog menni, amikor ugye itt fellépek, és akkor elindul a szeró. Az is jobb, mint a semmi egyelőre, aztán hogyha nagyon jó, akkor lehet, hogy kérni egy szerót, meglátjuk. A másik meg feltehetően mondom, a Sea of Thieves. Kalózos cucc. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Na nézzük. Elvállalok a rendelést a következőre. Let's go. Egy ilyet azért viszünk magunkkal szerintem. Egy postaládát szépen fogunk. Visszük a ritka fémeket. Jó sokat. Sőt, itt szerintem el is osztjuk a testünkön a mindenfélét. Na, hogy egész tűrhetően fut egyébként, nem? Így néha vannak ilyen FPS droppok nyilván. Azokat én is látom, de így maga a játék az így egész élvezhető, így streambe az FPS értéket mondva. Ugye ott volt a hambasztó. Hát most itt ugye nekünk... Itt valahol lesznek itt összvérek, arra emlékszem. Weapons restrictions lifted. El van a BB. El van a BB. És egy gyerektől is kapunk lájkot, érted? Egy like BB-től. Hoppá. A gyerkőt is csapatja a lájkot. Ez egy ilyen látótorony, vagy hogy mondjam.
Ilyet is tudunk majd letenni, ezt egyelőre jártunk vele. Opa. Ezzel ugye lehet látni, aha, ott vannak összvérek. Ilyen piros cuccot láttok, akkor az valakinél van. És az elején érdemes elkerülni őket. Ez érdemes amúgy ezeket használni, hogy feltegyük. Na. Heads up, Sam. Your cargo's been pinged. Move. Now, before someone has eyes on you. Ilyenkor ugye bemérik a... Ezek lényegében kalózok. Itt összvéreknek nevezik őket. Sam, don't get too close to mule territory unless you have to. Focus on your deliveries for now. Hoppá, nem ezt akartam. Egyelőre nem sok eszközünk van ellenük. A folyó túloldalán pingeltek be minket, ugye? És a rakományunkat pontosabban. De körbenézek mindenhol ezek a szemétlábák. Oké, futi van. De beszarnak a BB-któl. Alias a szellemeknek. Mules gave you trouble, huh? Good thing it was raining. Even they know better than to mess with BTs. Ők nem mernek ezekkel a PV-kkel, amúgy itt vannak ilyenkor van a... Ez az összféreknek a vadász területe. De most megúsztam egyelőre. Igazából így csak bemutatta, hogy vannak ilyenek, aztán lesznek, amikor járművekkel mennek, nagyobb táborokba mennek, portyáznak ilyen patrolba, most nem jut eszembe annak a neve. Magyar szóba. Járőröznek, meg stb. Egy ilyen elég kegyetlen posztapokaliptikus világ ez. Japán módra. Ugye ez a határvonal a két régió között. Itt a kék-piros sáv. Ez a föld alatt volt, vagy itt valahol van egy barlang. Hopp. Yeah. Goddamn cotton
És most jönnek a PV-k. Ide mi is lerakunk egy ilyen segítő ikonkát, hogy itt bizony PV-k vannak, vigyázzanak az emberek. Oké. Elfogjuk a szánkat, megyünk egy adagot. Ők azok, akiket el kell kerülnünk. Arról szembe szabad az út. Lélegzett visszatartás. Mert ugye érzékelik, hogyha levegőt vesz az ember. És közben mozgunk. Szerencsétlen lelkek. Lényegében, hát ugye a világ pusztulása után nincsen feltétlenül a szószoros értelembe vett túlvilág. És itt az összes ember, aki meghalt, ugye a világnak az alappusztulásában, az alapapokalipszisben, azok ugye itt bolyonganak. Ha jól értelmeztem a játékban. Oké, itt át tudunk menni. Oké. Jók vagyunk. Mi történik a babával? Hello? Something wrong, Sam? I don't know. Kid doesn't look so hot. Nothing to worry about. Its functions are temporarily suspended, but they can be restored. I can perform the necessary maintenance at a distribution center. Hurry, though. Elromlott a BB. Autotoximiától szenved a BB. Ja, ilyenkor nem lehet. Nem látunk bele. Hú, és eláll az eső. When the strain on your BB exceeds sustainable levels, it triggers the production of harmful compounds, and the body, in essence, begins to attack itself. It's called autotoxemia. If your BB's not performing to spec,
Drop by your private room and see if the incubator helps. Ide teszek egy másik játékosnak, hogyha itt túlélte, hogy napos. Vagy mit tegyek? Vizelni tilos, nem. Ez a napos, ez jó. Valaki idejön, túléli ezt a cuccot, és akkor remélhetőleg lájkolni fogunk. Ha valaki PC játszik és meglátja ezt, lájkolja. Ilyen motorjárgányokkal lehet majd menni. Ez le van merülve. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until departure. Cargo verified. Thank you. Decontaminating suit. Rest is advised. És kézbesítjük a... Kézbesítjük a dolgokat. Wait station folks told me all about you. Sam Bridges, with the second expedition, right? The guy expanding the chiral network on his lonesome. When he's not out making deliveries. So what'd you bring us? Let's see it. Talk about above and beyond. Thanks. Must have had to pass through BT territory to get here too, didn't you? They weren't joking when they said you were a legend. Legendák vagyunk. Elhoztuk ugye a ritka fémeket. Megy fel ugye a kapcsolati szint, ami ugye jó, jobb oldalt lenn. Minél nagyobb ugye egy helynél, annál több mindent tudunk majd gyártani, tárolni, stb. Itt mindenünket szépen összesíti. Hoppá, már 22-es hordárok vagyunk. Okay, it's time. Do you mind connecting us to the network? És ugye őket is ugye csatlakoztatjuk a királis hálózathoz. És ők lesznek már igazából a harmadik, vagyis hát 3 izé van, ugye ez a második. Úgy csatlakoztatunk, és összesen 3 város van, ami már össze van csatlakoztatva. Alias az Egyesült Amerikai Városok, vagy hát pont nem ebben a sorrendben, de tudjátok miről van szó, azokhoz csatlakozott lényegében ez a terület, ez a régió, ott látszik, harmadik csillagocska. Sam, as always, thanks for bringing more folks into the UCA. Oké, és akkor itt leírja, amit mondtam lényegében, hogy több cuccokat tudunk gyártani. Új interjúidat megszerezted, összvérek és a drón szindróma, a bridge baby időzápor, ezekről tudunk ugye olvasni. Új funkcióba bővült a Magyar, tehát levél, adat, új lehetősége bővültek a szállítási terminálok, újrahasznosítás. És itt vannak a játékosok által lerakott kis cuccok. És itt van, ugye leírja, hogy itt már láthatjuk a játékosoknak a mindenféle cuccait. Nyilván ezek ugye korlátozva vannak azért, ne legyen túlzsúfolva. Think of it as our way of returning the favor. Now head west and keep on doing what you do. Good. The distro center is on the network. Sam, do me a favor. Take your BB to a private room and connect it to the incubator. Okay.
baba nem működik, úgyhogy erre kell hozni a BB-t. Dead man, you there? Little help? Okay, Sam. Remove the pod and connect it to that incubator. It's in. Good. A temporary excess of stress. Easily addressed if we return it to its mother's womb. Mother? Located in the capital Knot City ICU. Brain dead, of course. You mean still mother? Correct. A still mother's womb facilitates a connection between the world of the dead and the BB. And you, in turn, connect yourself to a BB, granting you the ability to sense BTs. These pods were designed to simulate the conditions inside a still mother's womb. BBs need to believe they're in one at all times to function properly. However, we can only maintain this deception for so long, which is why we must periodically update the environmental data by synchronizing it with a still mother via the chiral network. There. The update is in progress. Right now, the pod is synchronizing with the still mother in capital Knot City and reconfiguring its settings based on the latest data. Returning your BB to the womb in this manner will temporarily reduce its stress levels. That being where it technically belongs, of course. Kid looks happy. I'll try adjusting the oxytocin dosage. Autotoxemia should set in much slower from now on. You should remember that BBs are just equipment. Try not to get attached. Each one has been physically removed from its still mother's womb. A process that renders them unpredictable and prone to failure. No BB on record has remained in service for over a year. It may need to be retired before this expedition is over. And then? You saying there's no way to keep my BB alive? You must understand, there is still a great deal we don't know about BBs. As we expand the chiral network and recover more past data, perhaps we'll find our answers. Oh, right. You asked me to look into why the BTs might be reacting to your blood. I spoke with Hartman. We should have your results soon. Anyway, get some rest. You and your BB are both exhausted. Good night, Sam. A lényegében ez a BB, ugye ez a kis gyerek. Ez egy kómában lévő nőnek a méhében született, és hát fogant meg, ahogy a többi BB is, és ezért van, hogy ha rácsatlakozik ugye Sam, akkor ugye látja a halottakat, mert ugye ez a kapocs, ugye egy ilyen, lényegében egy kómában lévő halottanyának is hívják, a gyerekén, vagyis hát a kis csecsemőjén keresztül, ha rácsatlakozunk, akkor látjuk a izékat, de ezeket úgymond terjeszt, vagy tenyésztik, és hogy egy évig sosem bírja tovább egy ilyen gyerek. Úgyhogy ez ilyen tipikus ilyen japán cucc, de amúgy tök jó, ilyen ötletes dolog. Sam? Can you see me? How are things over there? Still not under guard. Still not chained up. Still can't leave. But if you can keep making connections, if you can get to me, we can go back east, back home.
Thank you. I mean that. It's bad. There are fewer and fewer people in the cities these days. No one's having children anymore. But humans aren't made for living alone. They're supposed to come together, to help one another. And if we as a people can't do that, if we can't reconnect, then, well, it's like Bridget said, extinction. Come on. Rebuilding America isn't gonna get rid of the BTs. As long as they're still around, there's no escaping it. But at least we'll have hope. I'll be waiting, Sam. Waiting for you. Come and find me. Hello, Sam. This is Hartman. Since you're awake, it might behoove you to freshen up. To that end, why not take a shower? It's good for the body and soul, and also my research as it happens. Az, hogy zuhanyozzunk le, hát. Sam, this is Hartman. Deadman relayed your request to me, as I oversee BT research. I'll be taking a sample of your shower water in order to study the effects your bodily fluids might have on a BT. Study other people with dooms? Everyone in Bridges, myself and Mama. Results thus far are inconclusive. But you possess other singular qualities, being a repatriate as well. I must confess to a measure of optimism. Processing fluids. Waste products. Dryreling. Lébe kinyerik a nedveinkből az alapanyagokat, vagy mi? With you. Should the opportunity arise, try using it on a BT. I'm curious to see how they react. Who knows? It may even prove beneficial to you. There was an old research paper detailing the effects of bodily fluids from individuals like us on BTs. It is only by recovering these materials that we can unearth the knowledge of the past. Not just the Death Stranding, but also the mystery of your body's unique properties and even our doom's affliction. There may well be hope for humanity. Sam, I have no interest in rebuilding America. I want to recover the past. 5, oh, 4, it's almost time. 2, 1. After you make your connections and nothing happens, then what? I said, then what? Sam, sorry to bother you while you're taking a break, but I figured you'd want to hear this. Hell, maybe it'll help you rest easier. We received a number of messages addressed to you. I've not taken a look myself, but I gather they're mostly from your clients. You should see if they contain any useful information. Mail can be accessed via your cufflinks, as well as the terminal in your private room. There's something else I'd like to share with you. With the Chiral network, we now have the power to reclaim our past. Data once thought lost forever from every corner of America can be pieced back together from fragmented records. Our archives are still a work in progress, of course. But as we expand the network and integrate more way stations and cities, we'll be able to recover more and more information, such as the previous expedition's logs and reports. Everything they sent back was lost when Central Knot City was destroyed. Now
we've managed to restore some already, in fact. You can access them from a private room terminal or your cufflinks by selecting Archives. Might make for interesting reading. Hoppa, elnézést. Egy tüsszentés volt. Most már itt elérhetőek levelek. Ugye itt az a poén, hogy... Pillanat. Na már itt is vagyok. Hogy küldenek ugye leveleket, akiknek leszállítjuk a dolgokat. Ezeket egyébként érdemes elolvasni, mert van benne két érdekes információ. Meg amúgy van egy-két jó pofa is, úgyhogy ezeket tényleg aki játszik a gémmel, az érdemes elolvasni. Köszi. Itt még vannak ugye adatok, azt mondja interjúk. Itt ugye el lehet olvasni lényegében azokat a kitalált dolgokat, ugye, hogy mik azok az összvérek, mi az a drónszindróma, mik ezek a bridge babyk, ugye a BB-k, ami ugye nálunk is van, az a kis baba, az időzápor, és itt folyamatosan nyomon lehet követni, kicsit részletesebben, amikor kutattak utána, stb. Hogy mik is ezek lényegében, ami a játékban ugye sokszor előjönnek ilyen dolgok, itt lényegében meg tudjuk nézni. Megnézzük még BB-t, hogy van. Ja igen, és ugye azért kell rákötni néha erre az inkubátorra ezt a kis gyereket, csecsemőt, mert ez tudja szimulálni a halott anya méhének a környezetét, és ez miatt így helyreáll, mert ugye néha a stressz helyzet, amit ugye átélünk vele, az ugye így beburkolózik, és ugye elkezdi emészteni, és mindig vissza kell ide hozni, de megnyugtatjuk mi is, hogy de az kis öreg. You okay? Oké. De szerintem tudok csinálni mentést. Valahol szerintem itt tudok én külön. Aha. Mentés kész. Szerintem itt ez egy ilyen nagy rész, egy ilyen nagy epizódnak ugye itt a befejezése lényegében, hogy elértünk ide. És hát majd meglátjuk, hogy lesz folytatva, még lehet, hogy így streamen kívül azért így tologatom, és akkor majd így összefoglalva elmesélem, mi volt. Majd meglátjuk. De egyelőre ennyi lett volna már ebből, amúgy tényleg jó, és szerencsére jól is fut is streambe. Mondjuk hát alacsony beállítása, de még ez is csoda a gépemtől. Úgyhogy ez volt a mai kis stream, Death Stranding Director''s Cut volt ez. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, nagyon szépen köszönöm a támogatóknak, ugye Dementornak, Dedennek, meg még jó ég tudja kik donételtek, már nem is látszik itt a izéba, az OBS mini feedjébe. De nagyon-nagyon szépen köszönöm a donéteket, királyak vagytok, és szerintem holnap este találkozunk, vagy lehet, hogy tartok egy nap pihenőt, és akkor szombat este találkozunk, meglátjuk, hogy lesz, és minden esetre mindenkinek minden jót, jó pihenést, és vigyázzatok magatokra. Sziasztok, cső!